mindenkit, ezúttal Lajos Muzséről, a Fish Arena horgásztó partjáról. Mint látható, még a faház, illetve a stég is lakatlan, de ez nem lesz így sokáig. Ezúttal Ernő barátommal és kollégámmal fogok együtt horgászni, aki egy kicsit késik, de ha jól hallom, próbálja behozni a lemaradását. Késtél. Siettem pedig. Akkor engedjék meg, hogy bemutassam kollégámat, barátomat, Kerekes Ernőt, egy remek pontyhorgász, ő vele fogom végighorgászni ezt a horgásztúrát. Üdvözlöm én is a nézőket, remélem Tamás hozta a felszerelésemet, átöltöznék és kezdhetjük is a horgászatot. Valamit találunk neked is az autóba. Horgászfelszereléseink a helyére kerültek, illetve a horgászat egyik legfontosabb része, ez a helykeresés és a bójázás. Éppen dél múlt el, így könnyű lesz tudnunk, hogy mikor is kezdődött a túra érdemi része. A bóják elhelyezésénél egyértelműen Ernő tapasztalataira fogunk hagyatkozni, hiszen ő már több alkalommal is horgászott ezen a vízen, tudja, mi lehet a nyerő taktika. Most annyit az alapvezetésről, hogy kétfajta bolyról készültünk túrára, a főzött tigrismogyoros, illetve az oldódó tigrismogyoros bolylit hoztuk. Ezekről a bolylikról még későbbiekben részletesebben fogunk beszélni. Most a vízről annyit, hogy ez egy idézőjelben tigrismogyoros víz. A halak nagyon kedvelik ezt az ízvilágot, ezért még hoztunk sima főtt tigrismogyorot is. Ez megtalálható a Haldorado palettáján is, amelyet még egy kis Hollywood palettel dúsítunk. Bontsuk, Tomi, és akkor irány a víz. Gyerünk! Tomi, nem is te lettél volna, nem hozott nagy pontyos tigrismogyorot erre a vízre. Ne viccelj, ez vízvilág nélkül még a kapu sem mentem volna. Arra menjünk, Tamás. Igenis. Sziget sarkához. A helykeresésről még annyit, hogy a víz közepén szigetek találhatók, amik közrefognak egy úgynevezett kíméleti területet, ahol akadók vannak elhelyezve. Az akadók közé tilos a horgászat, ezért mi a szigetek sarkait, illetve az akadók külső peremét fogjuk horgászni. Mindketten egy-egy bóját fogunk elhelyezni, mégpedig a szigetektől távolabb, a másik botokkal pedig a szigetek körül fogunk keresgélni, bója nélkül koncentráltan kisetetéssel. A halaknak nem lehet elmondani, hogy ne menjenek be az akadók közé, de szerencsénkre a tavon engedélyezett a csónakból való behordás, illetve maga a csónakból történő fárasztás is, és ha a halak berongyolnának, akkor mi utánuk megyünk, és megpróbáljuk minél hamarabb megfogni őket. Milyen az ajt? Kemény. Itt nagyon jó kemény. Picit ilyen úgy érzem, mint a sóderosabb volna, Aha. de viszont kemény. Itt beton kemény itt az alja. 1,20 méter víz, nem túl mély, de szerintem mi nekünk elegendő lesz. Mindenképpen, Tamás, úgy rakjuk le a bóját, hogy az akadóba menekülő ponty ne érje el azt. Szuper. Mint ahogy említettem is, a bójákat egy kicsit jobban megszórjuk, míg a másik szerelékkel inkább egy kereső horgászatot fogunk pici koncentrált etetéssel művelni. Hogyha halak is benne vannak a műsorban, akkor ezt naponta akár kétszer is meg fogjuk ismételni. Mit érzel? Én azt hiszem, meg is találtam a helyemet. Itt a mesterséges akadók előtt található egy keményebb plató. Hát barátom, te is meg fogsz izzadni a halé. Elég jól meghorgászható. Körbe iszap van. Jó lesz, megpróbáljuk. Lerakjuk ide.
Legyen úgy. Tapogatótudat átadnám. Szórjuk egy kicsit a tereket. Picit akadóból megpróbáljuk kijebb csalni a halakat. Csalizás után, behúzás előtt dibbe helyeztem a horgomat csalival együtt, amit a bólya közvetlen tőve vettem ki a dibből, ami most behelyezésre fog kerülni. Megnézzük, hol a bólya, bemérjük, picit elvitt a szél, de rámegyünk vissza. És akkor mehetünk is. Ennél jobb időt el sem tudtunk volna képzelni erre a mostani túránkra, hisz múlt héten még az eső zuhogott, jövő hétre hideget mond, ez a hét, ami igazán szóba jöhetett, igazi vénasszonyok nyara. Elkezdtem a sziget sarkához, ide terveztem a keresőbotomat elhelyezni. Dobok rá egy-két marékkal, mindegy, mondtam is, csak keveset, és irány a part. Felszerelésre helyükre kerültek. A sekély vízre gondolván nem hinném, hogy az elkövetkezendő 1-2 órában lehet itt kapásra számítani, hiszen 1,20, max. 1,30-as vizeket horgászunk, csak 2 csónakkal jártuk a vizet, de bízom benne, hogy a fényváltás környéke, illetve legkésőbb a sötétedés első órái már kapásra kecsegtetnek minket. Maximum amúr lesz. Kis harcos. Ideig hagyta magát kivontatni a amúrosan. Most már még itten mutatványozik nekünk. Remélem, hogy most igen. Most már a miénk. Egy lassú kapással megérkezett a túránk első hala, mely bár nem egy óriás, meg nem életem amúrja, de azért örülök neki, hiszen ez egy bónuszhal, hiszen még bőven világos van, és már tudtunk valami eredményt produkálni. Gyere barátom, szóljál nagyapádnak is! Hát nem viccel, nem egy hárás, egyed. Első halacskám az etetésről jött, és Ernő, látod mivel fogtam? Nagypony nem marad otthon, 2 szem kikönnyítve. Bár a csali állagának fogva alkalmas lenne arra, hogy most akár azonnal visszavihetném, de azért mindig jobban bízok egy olyan csaliban, ami frissen van felfűzve, és még nincs halszaga. Lehet, hogy csak az én babonám, de azt tapasztaltam, hogy sokkal fogósabb egy friss szem, mint egy olyan, amivel esetleg volt halszájában. A szivacs amellett, hogy a 2 tigrismagyarómat kikönnyíti, még van egy áldásos hatása, ez pedig az, hogy fel lehet vele egy kis aromát úgymond szivatni. És amíg én ebben a csónakkal be fogok most érni a etetéshez, addig ez ebbe fog ázni. Víz vagy magába ránt egy kis aromát, és a vízben ezt majd szépen lassan adja ki magából. Reméljük a halaknak is tetszeni fog ez a kis
édes csemege. Tehát én ezt most visszazárom. Egyrészt azért, hogy ne boruljon ki a csónakba, másrészt addig is tudok egy kicsit magába szívni, és elindulok visszafele a horgászhelyemre. A szép pontot úrt az etetésemen. Ernő, ezt mindjárt megfogom. Úgy legyen, Tomi, fogd meg! Majd figyeld! Mint látható volt, Tomi egy picit az etetésünktől jobbra állt meg csónakjával, hogy ne menjen rá az etetésre, ne zavarja meg a halakat a sekély vízben, ezért egy 15 méterről ejtette rá az etetésre a végszerelékét. Egy picit szólt rá utánpótlást, és már jött is visszafelé. Gyere, Tomi, segítek, elveszem a pecát. Oké, gyorsan tedd le, mert megbeszéltem a pontján, majd 10 perc is itt van. Rendben. Tomi, cucc beélesítve, és akkor kérem szépen a botok mellett leállni a 10 percet a pontyig. Itt fogom várni. Megbeszéltem vele, nem fog téveszteni. Rendben, úgy legyen. Jó kapás. De nem fog kijönni. Ernő, gyere, mert szerintem benne van a fába. Megyek. Merítő. Hozd a csónakot. Álljon közvetve, érzem csak. Fordulhatsz is rá. Kenj neki. Hogy érzed, Tomi, megvan még? Még van, érzek, hogy előbb rúgott. Úgy érzem, még talán nincs akadóba. Én szerintem még már pont lesz. Menjél már, a cső fele megy. Haladjál, kérlek. Fogtunk egy gajat is, de még rajta van a halunk is. Ez így izgalmas lesz. Majd meg kell szabadítani az ágtól a szereléket. És szerencsénk van, akkor elhagyja. Ettől jobban nem tudom terhelni már felszerelésemet. Muszáj lesz az ág a közelsége miatt. Egyszerűen hihetetlen milyen erős. Folyamatosan csúszunk vele, de még nem láttuk. Jaj, de szép vagy. Szép lesz. Jó, hogy így elcsúszott az ólom a haltó. Nem verte le a halózsó, amikor berohant a fába. És ez most már miénk. Házon belé. Na, Tomi, adom a szépséget. Mutasd egy kis aranyost. Ami nem is olyan kicsi. Jaj, egy kis pacakos. Igazán szép pontja sikerült, Tomi, zsákmányolni. 10 perc igaz letelt, 2 óra 10 perc lett belőle, de viszont megérte a várakozást. Akadóba menekült, védekezett, Kihúztuk de megküzdöttünk vele. Meg. Megszákoltuk. Gyönyörű szép. Na, ez a bűnös. Ő a csónakforgató. Jobb, mint a mi kis villanymotorunk. Erősebbnek bizonyult. Librában nem tudom mennyit nyom, de lehet, hogy ott van. Kettőnket elforgatott ott a vízen. Gyönyörű szép. Nézzük, mennyit nyom a pacakos pikkes. Szép, 10 kg 90 deka. Érdekes, milyen jelezetes úszonya van. Van szellégében egyszer megsérült neki, de remélem később pár év múlva azért összefutunk még. Esetleg akkor már 15 feletti halként. Egy izgalmas, tartalmas éjszakán vagyunk túl. Ahogy várható is volt igazából, a délután az viszonylag eseménytelenül telt, leszámítva azt az egy amúrt, viszont ahogy besötétedett, szinte varázsütésszerűen változott meg minden. A halak táplálkozni kezdtek, és gyakorlatilag óránként volt egy kapásunk, akciónk, ami vagy kijött, vagy nem, de hát ugye egy ilyen akadós pályán ez benne van. De ne szaladjunk ennyire előre az időben, mielőtt besötétedett, az esti órákban még Ernőnek volt egy érdekes szó szerinti húzása, hiszen újra húzta az egyik felszerelését, de hogyan is? Mint igen, Tamás is ugye említette, érdekes húzás. Szemben található sziget mellé húztam, van az oldalán egy érdekes törés, de megpróbáltam változtatni. 2 ízvilágot hoztunk túrára, az a tigrismagyoros golyó, ami a 2015 évi újdonság lesz majd, illetve a már forgalomban lévő Black Squid elnevezésű boiling. Ebből a termékcsaládból is az oldódót választottam 18 mm-es nagyságban, amit egy 14 mm-es fokhagymás pop-uppal könnyítettem ki. Miért is oldódó? Hisz tudott, ugye az őszi lehűlő vizekben gyorsabban bont a csali, jobban dobja magából az aromát. Valamint az aktív időszakban éjszaka, hogyha 2-3 óra száig nincs kapásunk, akkor ugye vagy a helyreválasztással van probléma,
vagy pedig a csajunk nem megfelelő, változtatni kell ízvilágilag. Fekete-fehér szín, ez egy kis babona is egyben. Ennek köszönhetem a túra eddigi legnagyobb halát, ami a Tomi 10-ese után érkezett, szerintem kereken 10 perccel. Jó van, ne szemtelenkedjél, fogok még nagyobbat is fogni. Úgy legyen. Jövök, Gyere, Tomi, menjünk rá, mert úton vagyok. Érzem, hogy pácban van. Mi is abban leszünk, ha nem érünk oda időbe. Hagyjad, Tomi. Jó halnak érzem, Tomi. Te ez ma úgy megfordított minket, hogy lassan azt tudom, hogy hol vagyunk. Igen, ilyen sötétben nehéz is a tájékozódás itt víz középütt. De amikor jó hal van a horgon, ilyenkor ez feledésbe merül. Megpróbálom addig összerakni a merítőt. Nézd meg, hogy húz. Bitengerős ez is. Hát nem gyönge, az biztos. Okos hal, mert menekülne a csónok alá. Mekkora? Simán 10 plusz. De Ernő gyanús van nekem. Ez nagyobb lesz, mint az enyém volt. Jó halnak ígérkezik. Nem is adja vissza a bolit neked. Black Swede. Szegény halat egy párszor megfogták már. Nekem a pici, hatos méretű horog nagyon szépen ült a szájába. Nagyon szép ponty. Egészséges, hosszú tőponty. Te nem aprózod. Nem. Egybe hozod azt, amit én kettőbe tudok. Ezt tudja ez a gyönyörű szép víz. Nagyon szép. Ezért szeretek ide járni. Most már megértem. Ernő, 12 kg 32 deka, legyűrtél. És 10 percnyi volt a tiédtől szinte. Gyönyörű szép. Futás. Ernő egy nagyon szép, több mint 12 kg-os tőpontyot köszönhetett a Black Swede bolynak, de mint ahogy említettük már korábban is, illetve hát a bolyázás előtt az etetés előkészítésénél is még egy ízvilággal készültünk, ez pedig egy jövő évi, azaz 2015-ös új termékcsalád lesz, ez a Wild Tiger néve hallgat, ami egy természetes tigrismagyaros alapokból álló boili, nagyon kevés aromával, emellett ugyanolyan fontos összetevők megtalálható benne, ami egy jó boilihoz szükséges. A termékcsalád fog állni popápcsaliból, bevonatos boiliból, dibből, pasztából, és különleges 24 mm-es, mondom egyszer 24 mm-es salizó boiliból, ami ráadásul könnyített, ez jövőre már minden eddig megjelent termékcsaládunknál elérhető lesz. Emellett ugyanúgy megtalálható a 800 g-os dobozos oldódó és főzött változat. A széria jól kiegészíthető a főzött tigrismagyaróval, ami most már a Haldorádó kínálatában is elérhető az idei év nyarától. Ez 4 ízesítésben kerül forgalomba, ez egy natúr, van egy mézes pálinkás, egy nagy kedvencem az a nagypontyos, amit én sokat használok ugyebár, illetve egy csilis fahéjas fűszeres változat. Ezzel a tigrismagyaróval tegnap több halat is sikerült volna, méghozzá olyan módon, hogy a 2 szem főzött tigrismagyaró mellé egy szivacs, Kárp Akademi szivacs henger darabot vágtam. Ezzel könnyítettem ki a csalit. Nézzünk meg egyet ebből. Megvan. Egyelőre még jön is, úgyhogy nem csónakázunk. Bejött az előtét zsinór, most már közel van. Valószínűleg egy újabban múl van a horgon. Méltatlankodik.
volt ellenünk, most éppen a stég alul kell kirángatni. Össze is szedte a gazot. Remek. Ez most már a miénk. Hozzá csak, előbb én cipeltem, a te halad. Választás elején még nagyon bizonytalan volt, hogy egyáltalán DB-ről van szó, vagy valami komolyabb halról. De aztán stég közelében már összeszedte magát, azt kicsit már dolgoztatta a felszerelést, illetve minket is. Hál' Istennek, nagyon szép. Hét kiló, 34 deka. Nem is olyan kicsi. Nem. Nagyon szép. Azt hittem, hogy egy jó ötös lesz. Szuper. Csalóka, kis pocakos. Egyelőre még hagyja magát kivontatni. Szép, gyönyörű kis tőponty. Tigris is etetésről érkezett. Tigris boilival sikerült megakasztani. Gyere, koma! Mint látható, ponty tigris magyaros boilira érkezett, még a alapozó etetésünk helyszínéről. Ezekért a halakért már érdemes fennmaradni. Újra csajzáskor ugyanazt fogom visszahelyezni, egy panírozott tigrismagyaros boili, illetve egy főzött pop-up, ami a háborúban igaz elmaradt, nem látszódott a képen. Íme a felcsajozott végszerelékem, de most már ezt egyedül szeretném visszajutatni az etetés helyszínére. Ez ugye a kamerának a fénye, illetve egyéb zajhatások most már zavaró tényezőek ebben az éjszakában, ezért szeretném az etetés helyszínét minél csendesebben megközelíteni. Győztünk. Szép egészséges tőponty. Ezért már megéri horgászni. Túránk első tükörpontja. Elég szép darabosra sikeredett.